Sziasztok! Most férfi nézőinknek kedvezek, és megint csinálok egy Mire vágyik. A szeretett személy, ha a néző férfi. És alapvetően ilyenkor női szeretett személyről beszélek. Ha mást gondoltok, akkor másképp is jó nekem, de ilyenkor mindenképpen férfi nézőim szemszögéből, vagy az ő beállításuk szerint, érzelmi hozzáállásuk szerint próbálom megközelíteni a dolgot, illetve, hogy mivel hogy itt nőről van szó, itt azért a női elvárásokat egy kapcsolatban. Tehát, hogy mit vár el egy férfitól, tehát mindenképpen olyan módon, ahogyan egy nő viszonyul egy párkapcsolatban a férfihoz. Tehát ebből a szemszögöt próbálom kidomborítani, úgyhogy lássuk is, akkor az első kérdésünk az, hogy akkor hogy van ez a szeretett személy, mit lehet róla tudni, mi az ő jelenlegi helyzete, és hogyha nézünk, az férfi, hogy van az ő szeretett személye. Mit lehet róla tudni? Úgy tűnik, hogy ez a személy jelenleg nagyon-nagyon-nagyon szomorú, sokat sír, és rengeteget gondolkodik azon az üzenetek tartalmán, vagy a beszélgetések tartalmán, ami közöttetek esetleg megtörtént, ami üzenetet váltottatok, például a legutolsó üzeneteken, vagy úgy általában véve. És hogyha már itt azt mondtam az előbb, hogy a női léleknek a dolgait, akkor itt azt is tudni kell, hogy ilyenkor egy nő például minél többet gondolkodik rajta, és itt azt látom, hogy nagyon sokat, hiszen középen ott van a betegség, tehát hogy ezt ő túlzásba viszi, mind a gondolkodást, mind a borzasztó szomorúságot is. Ilyenkor hajlamos arra, hogy olyan dolgokat is az üzenetek mögé képzeljen, ami valójában nincs ott, se a küldőnek nem volt szándékában, se a fogadó fél nem gondolt rá elsőre, tehát nem arról szól, hanem ez már ilyen kifacsart, kitekert háttér gondolatok. Szóval úgy látom, hogy ez a személy, ő most nagyon olyan állapotban van, ahogyan ő nem érzi jól magát. De akkor megkérdezzük, hogy miért szomorú, miért nem érzi ő jól magát, erről mit tudhatunk meg. Miért nem érzi ő jól magát? Itt a szomorúságra kérnék szépen, hogy mi a baja, mi történt itt, amiért ő nem érzi jól magát. Lehetséges, hogy ez a személy párkapcsolatban van, vagy ha nem, akkor egy párkapcsolatra gondol, illetve arra, hogyha azt a párkapcsolat megszűnne, akkor az micsoda veszteséggel járna, illetve, hogy nem csak az, hogy milyen veszteséggel járna, hanem a megszűnése is az milyen ahhoz mekkora lelki átalakulásra, lelki változásra volna szüksége, és tulajdonképpen ez, amit mutatnak a lapok, az arról szól, hogy ő belegondol abba, hogy neki például milyen nagy változáson kellene átmennie.
ahhoz, hogy ezt ő képes legyen megtenni. És talán ez ami meg is rémíti, de nem csak egyszerűen szomorú lesz tőle, meg rosszul érzi magát, hanem megrémíti, hogy te jó ég, hogy neki milyen kellene átmennie ahhoz, hogy ő erre képes legyen, vagy ezt ő egyáltalán meg tudja tenni, illetve talán úgy is érezheti, hogy egyenlőre erre képtelen. És akkor most kérnék szépen a gondolatra, mi az, amin még gondolkodik. Amin gondolkodhat az az, hogy egy új szakasznak, egy új életszakasznak, amire ő gondol, vagy ahogyan ő folytatni szeretné, az mennyire lenne őszinte, mennyire lenne tiszta, mennyire lenne összhangban azokkal a erkölcsi normáival, amit ő gondol. Na most, akik nincsenek együtt, pillanatnyilag szakításban, vagy szakítófélben vagytok, akkor itt akkor erre vonatkozik, hogyha ez itten, hogy azon gondolkodik, hogy mi lenne, hogyha újra kezdenétek, és akkor azt ő hogyan tudná magában mondjuk így elfogadni, vagy esetleg te hogyan tudnád ezt elfogadni, és milyen nehézségek, mármint erkölcsi nehézségekkel találnátok szembe magatokat. És akkor a betegségre kérnék szépen. Betegségre kérek. Azért jó volt, úgy gondolja, hogy nagyon üres az élete annak nélkül, az együtt eltöltött idők nélkül, vagy pedig azt látszik, hogy a jelenlegi élete az a régi szokásai tulajdonképpen már nem elégségesek a jelenlegi életében. Lehet, hogy te megmutattál neki egy olyan új energiát, egy olyan új megélést, az életnek egy új megélését, amihez viszonyítva az ő korábbi komfortzónája, korábbi élete, az tulajdonképpen üres és semmit mondóvá vált, és lehet, hogy ez ami okozza benne ezt a mély fásultságot, mély fájdalmat, kimerültséget. Kész van egyáltalán így a dolgoktól, az egész jelenlegi szituációjától, úgy látom. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg, ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, aki férfi, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Ennek a szeretett személynek mit gondol a nézővel kapcsolatban, aki férfi. Úgy látom, hogy azt gondolja, hogy a kettőtök találkozása az rád is nagy hatással volt, ugyanakkor pedig lehetséges, hogy olyan gondolatai is támadnak, amikor te eszébe jutsz, hogy mennyire lehet például mennyire van ő rád kattanva, hogy nem túlzó-e,
az, ahogyan ő hozzád viszonyul, vagy fordítva, hogy te nem túlzol-e, ahogyan hozzá viszonyulsz, ahogyan ehhez a kettőtök kapcsolatához. És itt megint arra látok utalást is ismét, hogy vannak köztetek olyanok, akik nem nagyon találkoznak mostanában, tehát hogy a kettőtök kapcsolata nincs, nem ilyen napi szintű, vagy kapcsolódása nem napi szintű, hanem csak energetikailag lehet meg ez a kapcsolat még, és de mindenképpen sokat gondol a találkozásotokra, és akkor most kérnék szépen plusz információt a találkozásra. És akkor mi ez a hamisság itt? Ó, hát a kettőtök találkozásával összefüggésben ő neki olyan gondolata van, hogy az egy ilyen isteni eltervezés eredménye, tehát egy ilyen nagyon mély érzés az, amit ő feltételez közöttetek, hogy szerinte az van, és ti azért is találkoztatok egymással. És akkor ezért kérdeztem meg, hogy akkor mi ez a hamisság itt középen? Hát az, hogy túlagyalja. Tehát egyik pillanatban ezt gondolja, hogy nektek ez nagyon is egy elrendelt találkozás, aztán pedig utána az jön, hogy hát lehet, hogy nem is erről van szó, lehet, hogy ezt csak úgy bele gondolja, és egyébként is a család, a környezet, a munka, mindent sorolhatok itt, a haverok, a barátok, az ismerősök, és mindenki más is mit szólna, és hogyan viszonyulna, és itt ennek a túlzásba vitt megfelelési kényszert érzékelem ebből, tehát amit most elsoroltam, hogy ezt ő mind végig gondolja veletek kapcsolatban, hogy akkor az hogyan tudná, vagy hogyan lenne, ha mondjuk ti egy pár lennétek, és akkor így arra a következtetésre jut, hogy ez így teljességgel elképzelhetetlen. No, de akkor még a katonatisztra kérnék szépen. Itt ugye azt mondtam, hogy túlagyalja, a nők hajlamosak erre, hajlamosabbak mondjuk, mint a férfiak, már úgy értve, hogy lehet, hogy időben hamarabb eljutnak erre a szintre, hogy hamarabb beleképzelik egy kapcsolatba annak a további fejlődését, mint ahogy az éppen a kapcsolat tart, és itt ennek következtében már ilyen mi lenne, ha verziókat vázol fel, és azzal nincs megelégedve, amit abból lát. És amit itt a katonatisztre kértem, az alapján pedig megint csak ennek a továbbvitelét látom, hogy bár reménykedik, és azt látom, hogy ő benne mélyen ott valahol megvan az a vágy a kettőtök lelki kapcsolódására, ugyanakkor pedig mégsem, tehát ugyanakkor mégis összetűzésbe kerül magával, mégsem tudja ezt így konkrétan, teljesen tisztán így leképezni a helyzetet. Szóval azt hiszem, hogy ő akinek itt látom az energiáját, ő valahol mélyen tudja, hogy nektek dolgotok van egymással, de jobban szereti a jelenlegi életét, vagy az eddigi életét, mint az, hogy ő bevállalja azt, hogy azt felrugom és kockáztatom, és azt nem
nem vállalja így be, azt nem akarja. No, hát akkor megnézzük azt, hogy érez-e ez a szeretett személy a néző iránt bármit, illetve mit érez. Mit érez ez a szeretett személy a férfi nézőnk iránt? Mit érez? Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak? Szép. Teljesen mindegy, hogy mennyit agyal, teljesen mindegy, hogy hova jut újra és újra az agyalásában, azért az érzései azok nagyon szépek, nagyon boldog attól, ha veled lehet, örül annak, ha eszébe jut a múlt, ő tekinti a kettőtök kapcsolatát, mint egy ajándékot, amit ti kaptatok. Olyan egyes esetekben az is jön, hogy olyan, mintha egy új lehetőséget kaptatok volna az élettől, de nem biztos, hogy élni, vagy tudtatok, vagy akartatok vele élni, vagy ő akar vele élni, mert ez túlságosan megterhelő neki lelkileg, és arra, mint mondtam az előbb, nincs ő még felkészülve. De akkor megnézem az örvendezést, hogy mit tudhatunk meg az örvendezésről. Igen, tehát, hogy ő, amit mondtam az előbb, hogy ő úgy érzi, hogy ő ajándékként megkapta, vagy kaptátok meg egymást, és lehetséges, hogy ez a találkozásotok, vagy nem az első, hanem a többi is elég váratlanul történik, ahogyan adódnak lehetőségek, ahogy erre mód van, és azok eléggé kiszámíthatatlanok. Ez úgy látszik, hogy így van, de ezt függetlenül ő nagyon-nagyon örül neki, és nagyon boldog tőle, boldoggá teszi őt. És akkor a gyermekre is kérnék szépen, hogy ez itt mit jelent. Hát, ha új kezdetet jelent itt a gyermek, a köztetek lévő új kezdetet, vagy a veled kapcsolatos érzéseiben megújulást, akkor nagyon nagy reménnyel van benne, vagyis ezzel kapcsolatban, de nagyon sok félelme is van, mert, és itt jön most be az, ami visszakapcsolód az elejéhez, ahol kijött, és én azt mondtam, hogy szerintem ő olyan, mintha kapcsolatban lenne, úgyhogy itt a félelmei azzal vannak összefüggésben, hogy ő milyen ígéreteket tett, kinek, mikor, mire vonatkozott, és akkor ő most azt hogyan oldja meg, és lehet, hogy neked is tett egyébként ilyen ígéretet, és azt most kezdi így belátni, de az is lehetséges, hogy ez a szeretett személy éppen egy felnőtté válási folyamatban megy keresztül, és nem baj, hogy ő esetleg 40-50-60 éves. A felnőtté válási folyamat az nem 20 évesen zajlik le zömmel, pedig ott kellene elvileg olyan 29-30 éves korra kellene átváltoznunk már felnőtti gondolkodásba, de a legtöbb esetben azt tapasztalom, hogy nem leszünk felnőttek, ami a felnőtti válásnak az egyik
jellegzetes jellemzője, hogy képesek vagyunk felelősséget vállalni az életünkért. És ez olyan dolgokban nyilvánul meg, hogy kiállunk a határozott véleményünkért. Nem mások kedvéért teszünk valamit, hanem azért, mert szerintünk az helyes. Nem alkuszunk meg állandóan csak azért, hogy békesség legyen, mert felelősséget vállalunk magunkért, hogy magunk fontosak vagyunk, és ez a felelősségvállalás a mai társadalmunk normáival nagyon sok esetben szembe megy, és itt ezt látom. Azért mondtam el, mert hogy itt azt látom, hogy ő neki, vagy érzékelem inkább, nem is látom, hanem azt érzékelem, hogy ő azokat most ami jött, így jött, hogy trendinek számító elképzeléseket követi, amihez a ti kapcsolatotok nem passzol, és ezt ő nem is tudja beleilleszteni a saját életébe, mert az most még számára fontosabb, hogy ennek a 3D-s világnak a láthatatlan szabályai szerint éljen, és nem a felsőbb szabályok szerint. Ja. Jó, hát akkor megnézzük, hogy mire számíthatsz a következő 1-2 hétben tőle. Fog-e közeledni hozzád ez a szeretett személy a nézőhöz, fog-e közeledni, mire számíthat a néző ezzel a szeretett személytől. Mire számíthat a néző a szeretett személytől? Mire számíthat a néző? Ezek alapján azt mondanám, hogy az érzések azok felerősödnek. Persze annak hatása is lehet, hogy most olyan energiák vannak a térben, amelyek ezt az érzelmi energiáknak az erősödését fokozzák, tehát ezt hozzák magukkal. Nem biztos, hogy csak és kizárólag a saját jobb belátásra térésének az eredménye, hanem kollektív energiák hatására is, de az is látszik, hogy lehetőség lesz arra, hogy egy új kezdet induljon köztetek, vagy új szintre emelkedjen a kapcsolatotok a régi alapokra helyezve, ugyanakkor pedig itt szóba jöhetnek olyan váratlan kijelentések, olyan váratlan helyzetek, amelyek hát akár segíthetik is ezt, és ez a kollektív energiáknak a megnyilvánulása lehet. Na most akiknél ez így történik, akkor ott az nagyon fontos jelzés lehet arra, hogy nektek dolgotok van egymással. Tehát akire így ennyire hatnak a kollektív energiák, ott az feltétlenül azt jelenti, hogy nektek egymással dolgotok van, és nem azt jelenti, hogy nektek együtt kell élni, nem feltétlenül ezt jelenti, hanem azt, hogy ti egymást valamilyen szempontból tanítjátok, és ezt kell kideríteni, hogy miért találkoztatok, mi az a tanítás, amit egymásnak megmutatok, és ahol ez így történik, ott ebbe az irányba lenne célszerű elindulni, hogy kideríteni, hogy miért van ez a találkozás. Én hozzám nagyon sokan olyanok találnak el, vagy hát olyanokat irányítanak hozzám az égi segítők, akiknek
tényleg dolguk van egymással, viszont komoly önmunkára kell felkészülniük. Ezt nagyon sokan nem akarják bevállalni, mert nem tartanak még itt, de ezek a kollektíven ható energiák előbb-utóbb abba az irányba viszik, és hát a következő hónapban szerintem megindulnak azok a kényszerítőek is, nem csak ezek a szép energiák, hanem már a kényszerítők is, és akik azt érzik, azok majd azt fogják tudni, hogy bizony nekik magukba kell kutakodni, és olyan részükkel kell szembenézni az elméjükben, a gondolataikban, a tudatukban, hátul a hátsó feltájon a fejüknek, amivel nem akarunk, senki sem akar. A kezdetben én sem akartam, tehát semmivel sem vagyok más, mint más. Csak én már ezen a kényszerítő energián túl vagyok, és most már önként is dalolva csinálom ezt, mert az rájöttem, hogy nagyon is jó volt és hasznos volt, de azon túl kellett esni. Úgyhogy itt ezt látom, hogy a következő hónapokban hasonló energiák jönnek, hogy ki és hogyan fogja megélni, azt mindenki egyénileg, hogy mi van rászabva, vagy mi az ő életfeladata, ez attól függ. Itt most a szeretet energiák fognak megnyilvánulni a következő 1-2 hétben, amelyeknek az a célja, hogy az egymás iránti elköteleződést növelje. És akkor megkérdezem, hogy a gyermekre mit tudhatunk még meg, hogy ténylegesen lesz-e itt új kezdet? Lehetséges, hogy te leszel az, aki átértékeled ezt a kapcsolatot, ezeknek az energiáknak a hatására, és arra az eredményre jutsz, hogy ez a kapcsolat te esetleg túldimenzionáltad, túlképzelted, túl sok mindent gondoltál bele, vagy rájössz arra, hogyha például a szeretett személy az nem úgy reagálja le a dolgokat, hogy ő bár nehezen élte meg a szakításotokat, vagy a különvállásotokat, de mégis másik utat választ, és akkor ezt te valahogy képes vagy magadban feldolgozni. Ha ez történik, akkor is van dolgod magaddal, és ahhoz, hogy egy bármilyen ez a kapcsolat, vagy egy másik, egy következő jó legyen, ahhoz neked dolgozni kell magadon, és aki 1-1,5 év alatt ígér neked eredményt, az csak a pénzedet akarja. Hónapok alatt lehet valódi eredményt elérni, hogyha ki akar az ember ilyenből mászni. Mondom, én végigcsináltam, és voltam olyan tanfolyamon is, meg amolyanon is, és így gondolom, és azóta is azt látom, hogy itt nektek most ez lesz a nagy újdonság a következő 2-3 hétben. Még a levélre is rákérek, hogy mi ez az elköteleződés. Úgy látom, hogy annak ellenére, hogy ez a szeretett személy pontosan tisztában van a nehézségekkel, mindazzal, ami hozzád vonzza, ami miatt ti összekerültetek, vagy együtt voltatok, mégis a saját komfortzónáját tartja előbbre valónak, azt részesíti előnybe,
függetlenül attól, hogy felébred benne a vágy, és szeretné, hogy együtt legyetek. Tehát, mint mondtam, hatni fognak rá a kollektív energiák, de fizikai síkon meg pont azt látom, hogy ezt ő félreteszi. És lehet, hogy ez lesz az amit ti itt, amit az előbb itt elmondtam, hogy mindegy, hogy ő szomorú meg, hogy hogyan éli meg, ti rájöttök arra, hogy ez így, hogy ti nem erre vágytok. Mert itt azt látom, hogy ő egy az egyben mindent így lesöpör, minden érzést, minden vágyat, kívánságot, a józanész lesz az, ami nála felülbírál mindent, ami persze nagyon sok esetben szükséges és hatásos, és kell is, de amikor érzelmekről van szó, akkor ott érdemes mindkét oldalt mérlegelni, az érzéseket is, és a józaneszet is. Úgyhogy itt azt hiszem, hogy a nézők nagy csoportjánál nem olyan pozitív változások várhatók, mint amiben reménykedtek. Minden esetre a ti számotokra én azt gondolom, hogy mégiscsak összességében pozitív lesz, még ha ezt pillanatnyilag nem is fogjátok így megélni, vagy úgy megtapasztalni, de hosszú távon mégis jó lesz. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek. Köszönöm a lájkoltok, feliratkoztok a csatornára. Ha még nem vagytok feliratkozva, és ha van valami kérdésetek, nyugodtan kereshettek a egyénibe is, vagy itt megírhatjátok a kommentbe. Ha a saját kapcsolatotokra vagytok kíváncsi, a komment vagy a leírásban ott van az elérhetőségem, amint tudtok keresni, de ott vannak a kurzusok is, ahol én egyénileg foglalkozok mindenkivel, tehát én azokat a csoportos terápiás dolgokat, azt én nem szeretem, mert ott pont az a lényeg, amit eddig sem ismertetek fel magatokban, a csoportosan ezután sem fogjátok felismerni, még hogyha ott úgy élitek meg, hogy ja, tényleg, ezt miután az alatt az 1-1,5 óra alatt rengeteg mindent is hallotok a végére, úgyis elfelejtetek, és ezért én nem tartom jónak. Az én kurzusaim az mindegyik olyan, hogy személyesen beszélünk, úgy adom fel a feladatokat, hogy utána azt át is beszéljük, tehát, hogy így úgymond muszáj szembenézni magatokkal. Azoknak az elérhetőségét megtaláljátok a leírásban, akit ez érdekel. Egyébként pedig köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!